Gyúrták a tölteléket, ízesítették és tekerték a töltött káposztákat már szombat kora reggel Topolyán. A Szárma Fesztivál résztvevői csapatokban dolgoztak, mindenkinek megvolt a maga dolga. Ennek a káposztának még az a különlegessége, hogy árpa gyöngyel, vagyis gerzslivel készítettük. Különleges hozzávalók és titkos adalékok is akadtak. Volt, aki például diót töltött hús helyett a káposztalevélbe. Dragica Kaludzierski mindhárom verseny kategóriába benevezett. Klasszikus szármát, akkor készítünk különös szármát, de nalikbe van sárgarépa, meg krumpli hozzáadva, káposztába tekerve, meg tormalevélbe. Meg készítünk tiszta vegetáriánus szármát. De volt, aki a hagyományos ízeknél maradt, mint például a Mara Amatőr Színház csapata. Hát a tradicionálisat kérem szépen, mindenképpen, ami szárma, az szárma. Idén is nagy tömeget vonzott a Szárma Fesztivál itt Topolyán. 50 csapat jelentkezett a megmérettetésre. Nagyon elégedett vagyok, és hogy említettem is a megnyitón, hogy láttam, hogy most már akkor van az egész rendezvénynek egy létjogosultsága, hogy jönnek az emberek egyre többen. A rendezvényt az Origo Egyesület hívta életre. A szervezésbe a Vajdasági Amatőr Királyi Szakácsklub is besegített. A versenyzők között ott volt a Magyar Nemzeti Tanács csapata is. Háromféle étellel is nevezünk. Én a böjti szármákat készítem, hallal töltött, valamint hajdinával töltött szárma, és a klasszikus hússal töltött szármát pedig Petkovics Márta készíti. Úgyhogy így a házon belül is egy kicsit megmérjük, összemérjük a tudásunkat, a gasztrotudásunkat. A rendezvényt többek között a Kereskedelmi, Idegenforgalmi és Hírközlési Minisztérium is támogatta. Legalább két okom van arra, hogy büszke legyek erre a rendezvényre. Az első az, hogy immár harmadszor kerül megrendezésre, ami azt sejteti, hogy hagyomány lesz ebből a Szárma Fesztiválból. A másik elégedettségem az abból kifolyólag van, hogy most már a helyi jelleget kinőtte, és nem csak regionális, hanem nemzetközivé is. Élő zenei, gazdag gasztronómiai tartalom és kísérő rendezvények is várták a látogatókat.